Milyen jogai és kötelezettségei vannak egy diáknak? Többek között erről is tanulhattak azok a fiatalok, akik részt vettek a Magyar Középiskolások Országos Szervezet által tartott csíkszeredai képzésén. A járványügyi előírások miatt a rendezvényt szűk körben tartották meg. Ugye napokban be van írva, akkor az nem elég véglegesnek tűnik. A tudásfelmérés során szerzett minősítések nyilvántartásával kapcsolatos jogokat és kötelezettségeket is ismertették a csíkszeredai diákoknak tartott hétvégi képzésen. Szó volt továbbá a tanintézmények belső rendszabályzatáról, a diákszövetségek szerepéről, a tanár-diák viszonyról is, a jogok és kötelezettségek vonatkozásában. Emellett bemutatták a Magyar Középiskolások Országos Szövetségét is. Mai rendezvénynek az volt a célja, hogy a Hargitai megyei diákokkal megismertessük igazából még jobban a MAKOSZ-t, és közelebb vonjuk őket a MAKOSZ-hoz, illetve diákjogokat, kötelezettségeket mutassunk be nekik, hogy jobban ismerjék azt a rendszert igazából, amiben ők tanulnak. A diákok főként tanintézményük internetes oldalán ismerhetik meg a belső rendszabályzatukat, de az Érdekvédelmi Szövetség is próbálja ezeket elérhetővé tenni számukra. Ő magának értelmezheti, kikeresheti azokat a részeket, amikre szüksége van, vagy ebben próbál segíteni a MAKOSZ, aki a saját weboldalára összegyűjtötte magyar fordításban ezeknek a jogi rendelkezéseknek a szövegét. Az ifjúsági szervezet folyamatosan szervez képzéseket magyar diákok számára. Legközelebb a Várson-Kolyoson, Bihar megyében tartanak országos képzés hétvégét május 14-én.